Élő népviseletek. Kazár. Ingvál. Filmsorozatunkban a kazári palóc viseletet mutatjuk be. Kazáron az 1980-as évekre befejeződött a kivetkőzés folyamata. Mégis élő népviseletnek mondhatjuk azért, mert a falu lakói, ha jelmezként is, de a nagy templomi ünnepekre még felveszik a családban őrzött viseleteket. Úgy. A kazári ingvál lehet szűkujjú, úgynevezett szuka-ingvál, és lehet bőujjú ingvál. A harisnya, bugyogó és pendel után következik az ingvál feladása. Ennek a bőujjú ingválnak dupla az ujja. Alul van a vászonujj, és arra ráborul egy sejtes, ismertebb nevén tüllanyagból készült felső réteg. Jó? Jó. Na. Az alsó gyakran kék vagy türkizes színű perkált anyag, ami jól mutat a sejtes fedőanyag alatt. Az ingvál ujja általában csipkében végződik, ami fölött behúzzák az ingvál ujját. Lassan átkerülnek a csodás viseletek a falu múzeum babáira. Mégis a kazári viseletet élő viseletnek mondhatjuk azért is, mert van még, aki meg tudja varni a női viselet jellegzetes darabjait. Nagy Imréné, Rebi néni. Egy kicsit tart. Dívan harangoznak. Mikor Imre józott vele, hangosan kacagott. Csak nézett rá azt, akkor mosolygott. Hát hogy, mert azt mondtuk, hogy mi nem adjuk be. De azt mondta Imre is, meg az anyja is, hogy nem. Míg élünk, gondozunk. 19 évig gondoztuk. 19 vagy 20 éves volt, hogy meghalt. Rebike még 46. Imre is meghalt ott. Rebike után 4 évre. Itt az elejé. Ez itt Rebi néni bőujjú ingvállat varr éppen. Ez a bőujjú ingvál sémája Fülemile Ágnes és Stefani Judit a kazári viseletről írott örökérvényű könyvéből. ingva ujja. Singellésnek mondják errefelé a csipkét. Singellést varrom az ingvóra, a perkót anyagra. Ez nem gyógy, hanem perkót. Na hívjuk minket. Mikor ha valaki férhe ment, ilyen kék perkót bőingvólat adtak rá. Ezt valamikor úgy mondok, hogy törölés. Törölve varrom. Mindig visszaszórok. A mellé varrott ujj szabad mozgását a hónaj alá beállított páha biztosítja. Onnan csináljam ma innen. Aztán behúzza az ujj váll részét.
Majd ide vették egy goncot, azt még be kell egyszer roncolni mind a kettőt. Ugyanúgy dupla sorban ráncolja, mint a vasalt szoknya derekát. Ez így jön ide. Az ujja bevarrásánál figyelni kell arra, hogy ott kap még egy válfoltot is az ingvál. A válfolt a ráncolás eltakarására szolgál. Az ujja bevarrásánál alapszabály, hogy a színit színihez, a visszáját a visszájához. De ennél az anyagnál nehéz megállapítani, hogy melyik a színe és melyik a visszája. Nem jóvartam. Csak ezt nem jóvartam belé. A visszajót vartam bele. A színi meg itt van. Nem baj, majd belevarrom. Az ingválnak az ünnepi öltözet egészéből szinte csak az ujja válik láthatóvá. Hűvösebb időben a vizitke alól jó, ha a singellés kilátszik.